Köszöntelek benneteket, hát üvegházban és fóliában most már szabad paradicsomokat ültetni, de pláne figyelve a jövőhető előrejelzéseket, szabadföldön még semmiképpen. Én mindig május közepén, május 20-a körül ültetem csak ki szabadföldbe, itt eleve hidegebbek a hajnalok, nem szabad vele sietni, hiszen a hideg esték, ha még meg sem fagy a paradicsom, de akkor is megfázik és megreked a növekedése. Tehát aki szeretne ültetni, csak üvegházba, fóliába vagy védett helyre szabad ültetni. És egy ültetésnél az nagyon fontos, hogy legyen beáztatva a növény, most is be van áztatva, kis csorgott itt már a víz, és legyen jó mélyre ültetve. A paradicsomot lehet annál jóval mélyebbre ültetni, mint a talaj szintje, hiszen ő olyan zöldségnövény, ami a szárából is képes gyökereket hozni, és sokkal szárazságtűrőbb lesz. Itt a komposztban 100% komposzt, itt ebbe a magas ágyásba, ebbe ültetem, úgyhogy itt plusz tápanyagot most nem kap, hiszen ebbe aztán van most minden. És az eredeti méreti, tehát a talajszinthez képest azért egy ilyen jó 3-4 centivel mélyebbre ültetem. És igazából ilyen egyszerű az ültetése, itt a csöpögtető cső majd szépen csöpögteti, és már most vannak ilyen kis hónalhajtásai, ezeket ki kell csipkedni, hiszen ezek csak zöld tömeget növelnek, elveszik az energiát, most attól vagyok, hogy legyökeresedjen, tudjon fölfelé nőni, és majd jobbra-balra szépen hozza a virágait és a terméseit. Tehát nem szabad meghagyni a paradicsomokon ezeket a kis hónalhajtásokat, hogy le kell kacsazni mindig, hiszen akkor egy ilyen hatalmas bokor lesz, kevés terméssel beárnyékolja saját magát. Tehát még szabad földben nem ajánlom kiültetni, üvegházba, fóliában már szabad, lehet. Én nekem is még vannak magról neveltek, azokat még nevelgetem, és ahogy eljön az a május 20, akkor mennek ki a szabad földbe. A videó elkészült óta, azért eltelt 10 nap, de még mindig mond hűvös éjszakákat, úgyhogy még mindig nem ajánlom kiültetni, de látjátok, hogy itt bent mennyit nőtt ennyi idő alatt, kevesebb itt 2 hét alatt, duplálják a paradicsomok, és már is hoznak még oldalhajtásokat, tehát kacsazni kell, én azokat dobálom oda mellé, mint a kertben, szépen komposztálódik, most már kikaróztam, hiszen ugye nagy súly lesz rajtuk, karó nélkül nem maradnak, szépek a paradicsomok, eldőlnek, hozzá a földhöz a termés, és akkor elrothad, tehát karózás mindenképpen szükséges, de szabad földbe én még mindig várok az ültetéssel.